kis szövege és az én kommentárjaim. Csak annyit, hogy a legvégén, még odáig is merészkedtem, ez persze nem olyan nagy bátorság, hogy ő is verset mond József Attilát. És minden beszédnek megvan a dallama. Én az ő versmondásának a dallamát zeneileg lekoptáztam, és tulajdonképpen hát elemér így módon énekel. Nem tudom, ki szokta meghallani énekel. Én még annak sem lennék ellenére, hogy miközben ezt meghallgatjuk, ezeket a lámpákat a lekapcsolom, legalább a felét. Jó? Egy kis csönd. Történetek, tréfák, emlékek, elképzelések, amelyek próbálnak egyfajta zenei jelleggel összeállni valami egészé, valami egymásnak felelő gondolatokká és dallamokká. Nem tudom, érhető ez, csak egy befejezetlen ember lehet szabad. Csellengek, játszom. Elment, aztán meghalt. Sohasem tudta meg, hogy ő volt Rembo. Önök tudják, hogy önök kik és kik lesznek az emlékezetben. Jó volna ezt megalapozni. Fésülködj, ne hadarj, húzd ki magad. Alszik, időn terem, már csak a te óriás nagy szemed néz rám, végtelen. Nem nagyon szeretem a determinizmust. Az új keresése mindannyiunknak a jellemzője itt ebben az intézetben és ebben a pincében mostan. Én olyan dolgokról álmodom, amelyek sohasem léteztek, és azt kérdem, miért nem? Ha még nem unják, még egy-kettő, aztán abba hagyom. Hogy lehetséges, hogy megértjük azt, ami ezer milliótól nagyobb és rejtelmesebb, mint mi vagyunk. Ha itt vannak, még nem tudom. És már is abba hagyom. Egy pillanat türelmet kérek, kihagyok egy-egy párat, hogy tovább mehessünk. Egy kérdésem van, mert tudom, mire válaszolnának, hogyha vala időn beszélgetni róla. Nevetette valaha Mózes és Jézus? Miért nem nevettek? Megtanultuk-e jobban ebben a 68 hónapban a saját szakmánkat? Jobban játszunk-e a hangszerünkkel ma, mint ezelőtt 68 hónappal játszottunk?
hogy bármilyen hangszeren könnyű játszani, mindössze annyit kell tenned, hogy a megfelelő időben leütöd a megfelelő billentyűt. A többi már a hangszer dolga. Hogy van, kedveském? És kedves lelkem, mi tetszett a beszédben ennyire? Hát az, hogy Mezopotámia. Én tudtam rosszul gépelni, és leírtam, hogy Nietzsche, és rosszul írtam le. Húha, saját magam. Igen, ilyen bizonytalan az ember ebben a végtelen univerzumban, mint ez a zene is. Megpróbál a szépséggel, a harmóniával, a diszharmóniával körülvenni magát, hogy megvédje magát ebben az üres univerzumban, és ez hol sikerül, hol nem sikerül. Föltennék néhány kérdést. Tudjuk-e, hogy merre vagyunk? Hogy merre megyünk? Megtettük-e azt, amit megtehettünk? Volt-e bátorságotok valami igazán újat felfedezni? Utolsó kérdésem van, már nem kell tovább unatkoznotok. Az így hangzik, hogy hisztek abban, hogy még a jövőtökben, életetekben felfedeztek majd egy igazi titkot, egy igazi igazságot. Nem például Nobel Prize, Nobel díjat érő igazságot, de valami igazi, nagy, fontos felfedezést tesztek-e majd még az életbe. Most egy kis zenét hallgat még azért. Porszem mászik gyenge harmaton, lukas nadrágom, kézzel takarom. A kis kanász réva öleli át, kővé varázsolt tarka malacát. Zöld füst az ég, és lassan elpirul, csönges, a csöngés tompa tóra hull. Jeges üvegbe tejfehér virág, elvált levélen lebeg a világ. Köszönöm, viszontlátásra!